A Jósa András Múzeum honfoglaláskori leletei is bekerültek a megyei értéktár listájára. Ez a második legnagyobb honfoglaláskori régészeti gyűjtemény az országban. Szabolcs-Szatmár-Bereg megye honfoglaláskori leletei, emlékei az egyik érték, amely a értéktárat gyarapítja. Azért vagyunk itt a Jósa András Múzeumban, hiszen itt van az országban az egyik legnagyobb ilyen jellegű gyűjtemény. Ezt mindenképpen szerettük volna, hogy így egységesen szerepel ebbe a gyűjteményben. Örülünk neki, hogy ezt a javaslatot dr. Bene János elkészítette. A Jósa András Múzeumnak van a legnagyobb gyűjteménye ebből a korszakból, olyan különlegességekkel, mint a geszterédi és a rakamazi aranyszövő, vagy a rakamazi korong, amin egy sasmadár két fiókát tart a karmaiba, mely a múzeum jelképe is egybe tette hozzá Bene János. Mindenképpen kapcsolódunk a nap, mint nap a honfoglaláskori emlékekhez, ezért gondoltam ezt, hogy ezt is elkészítem. Hát az igazság az, hogy ezzel elég sok munka van, hiszen ugye itt nagyon sok olyan település van, Anastól egészen Tuzsérig, amelyben, vagy ahol tártunk fel honfoglaláskori sírokat, vezérdi sírokat, előkelő sírát, vagy éppen köznépi sírokat. A Szabolcs-Szatmár-Bereg megyei települések igen gazdagok honfoglaláskori leletek tekintetében. A térségben közel 40 településen találtak emlékeket. Természetesen itt vannak ismertek, illetőleg kevésbé ismert lelőhelyek, de a szakmai ismeretségnek mondjuk Geszterédet, vagy éppen Rakamaz nevét mondjuk, akkor az gyakorlatilag mindenki kapcsolatba tudja hozni, hogy az egyik leggazdagabb temetők leletanyaga került ezeken a településeken napvilágra. A múzeum honfoglaláskori leleteinek gyarapítása 1870-től folyamatos. A leletek egy része ásatások, más részük pedig gyakorlatilag a véletlennek köszönhetően földmunkák során kerülnek elő.